Február 3-án egy férfi az élelmiszerből teljes bevételét követelte egy fegyvernek látszó tárggyal. Egy élelmiszerbolt bevételét követelt egy férfi kocsolán, de nem jutott pénzhez. 2024. február 3-án szombaton kora délután egy bolti eladó tett bejelentést a Tolnavár megyei rendőr főkapitányság tevékenység irányítási központjába. Elmondta, hogy kicsivel korábban egy ismeretlen férfi jelent meg az üzletben, először egy terméket szeretett volna megvásárolni, majd a jobb kezében egy pisztolynak látszó tárgyal azt kérte, hogy adja át a bolt bevételét. A kiszolgáló hölgy ellenállására, határozott fellépésére a férfi meggondolta magát, mivel nem jutott pénzhez, távozott az üzletből. A helyszínre elsőként a Dombóvári Kapitányság nyomozói érkeztek, illetve a Tolnavár megyei rendőrfőkapitányság bűnügyesei is, akik a szemle megtartásával párhuzamosan széleskörű adatgyűjtésbe kezdtek. Először személyleírás alapján megállapították az elkövető kilétét, majd pedig a felkutatására indultak. Még fél nap sem telt el, amikor a 31 éves dalmandi férfi csuklóján kattant a bilincs. Először tagadta, hogy bármilyen bűncselekményhez köze lenne, de a kihallgatása során már részletes beismerő vallomást tett. Kollégáink a lakhelyén megtalálták az elkövetéskor viselt ruházatát, és azt a gázriasztó pisztolyt is, amivel a kérését nyomatékosítani kívánta. A vármegyei nyomozók őrizetbe vették a férfit, és indítványozták letartóztatását, időközben pedig a bíróság már le is tartóztatta. A férfi ellen fegyveres rablás büntet kísérlete miatt indult eljárás.